játszva, nyilván, hogy nagyon gyorsan bajba kerültem. Sőt, föl is kellett nézni a monitorra, hogy azért a 20-ból kijöjjek, mert tényleg D6 után egyszerűen nem nagyon láttam lépést. Jó, nyilván, hogy sötétnek nagyon sok lehetősége van, de világosnak van ez a nagyon fenyegető terve H4, és rapidban ezt védeni végül is nem tudtam, hogy mit csináljak. Talán próbáltam futó D7-tel kijönni, de mondjuk éreztem, hogy mert futó D7, futó A6, ha futó C6 jön, akkor is világos egyszerűen gyalogot áldoz H4-jel, és a támadása túlságosan veszélyes. Úgyhogy megpróbáltam visszahozni a vezért, de aztán H4 után már a tervezett futóüti H6, vezér H6, vezér F6 sem működött, mert ott is H5 után vezér G7, H5 G6 fontos, és fonalas vesztések jönnek. Úgyhogy a végén még ezt az F6-ot sikerült kitalálni, hogy bár jó, vesztek egy gyalogot, meg totál kész vagyok igazából, de hát mégis azért legalább ott valahogy lehet küzdeni. Szerintem bár Visinek volt a vezér G7 sakkos lehetősége, de hát érthető volt, hogy ment a huszár előre és leütötte a futómat.